nyaktobogált rendbe nyárra! Bam, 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 bam. Fesztivál szezon mi? Az anyátok mindenit. Korszalag megvan már? Bam! Volt van lesz! Lesz itt fesz, megnyomjuk! Ha! 2000 egy lángos! A sima. Nincsen kápszi-mápszi, max egy kis iszi-misszi van. Aztán ennyi, mixi-maxi. Hashtag Jampi! Jóló Dezsőbá, hajrá magyarok! Halló? Nem hallom, mert trendi vagyok. Hoppa Buffy, mi? Hittem trendi, hagyjad már. Becsekkoltál. Fesztiválra leszokok. Darab most. Selfie! Mert amúgy még a kutya nem hiszi el, hogy a nagy színpadnál voltál. Szállás megvan? Kityélom van egész nyárra. Nulladik nap. Karate bemutató. Csúcsmobil. Cigit meg sodrod. Let me take a selfie. Melyik fesztiválra csekkolsz? iPhone nélkül meg ne indulj. Milyen beléptető rendszer? Így ugrom át! Ez egy ilyen nyár, csupa mulatozás, csupa verőfény. Buffy is szétjött, nem meg is se volt.